Akkor
mikor Jézus megszületett, bölcsek jöttek Bethlehemből, és Heródes király udvarában érdeklődtek. Hol van az újszülött király? Láttuk csillagát, és eljöttünk, hogy hódoljunk előtte. Erre Heródes nagyon megijedt, mert uralmát féltette az új királytól. Megtudakoltak, hogy az írások szerint hol kell születnie a messiásnak. Most pedig tekintsünk be Heródes udvarában. Mi lehet megint, királykomám? Olyan lehorgasztott fejjel jársz, mintha csak az ölöd vére folyna. Pedig ugye, komám, jobb szeretjük mi látni, mikor más vére folyik. Hallgass, fickó! Jó, hát hallgatok. Orosz álmom volt az éjjel, és te éppen azt adod föl a fejemben, okról beszédeddel. Orosz állam, hát én abban még jót is tudnék magyarázni, eljárj. Hallgass, fickó! No, hát hallgatok. Azt álmodta, Izsának úgy összeesküvés szőttelem, és én 100 000-en vertetem a fejét. 100 fej, szép kerek szám, hanem abból mostanában mégsem veszem semmi. Az összeesküvésből? A fejvesztésből. Aztán miért lenne? Csak azért nem, mert tegnap este óta Jeruzsálemben úgyis minden ember a fejét vesztette. Beszélj világosabban. Lassan, komám, előbb hadd mondjam el én is, milyen szörnyű álmom volt az éjjel. Szaporány. Azt álmodtam, hogy téged, komám, elvittek a bolondok házába, s helyetted engem tettek meg királynak. Bolondálok. De én alig, hogy beilleszkedtem a király székbe, jött a messiás, s vége volt a királyságnak. Messiás? Én vagyok a messiás. Talán nem beszélnéd, olyan nagy hangú, ha tudnád, hogy tegnap este óta egész Jeruzsálem miért vesztette fejét. Most már parancsolom, kivéve a tegnap feszítő történettel, mert te elítésokra például játszasz. Ki parancsolja, te, komám, vagy a király? A király. Akkor többé nem fejeskedem, mert a király tudom nem tűheti a fejes embereket. Beszélj! Tegnap este óta az a hír, hogy a jerikói országúton 3 idegen király közeledik Jeruzsálem felé. Úgy hallatszik, még ma reggel be is érnek a városba. Mit akarnak? Keresik az új királyt, a messiást. Az új király? A messiás? Ezt híreztelik, egész Jeruzsálem erről beszél, erről tanakodik, és emiatt nyugtalankodik. Látod, többet velük, félvék vagy velük. Nem még, király, jó lesz bevárni a királyokat, aztán egy csapásra 2 legyen. Úgyis ez a te rendes mesterséget. És a papok miként viselkednek? Az éjjel együtt volt a nagy tanács, meghánták, betették a szállongó hírnek lehetőségét. És az eredmény? A főpap egyelőre titokban tartja. Megvan a bizonytalanság. Még mindig olyan a rossz komám, mint mikor te ölöd meg a bizonyságokat. Kölcsönkenyér visszajár. Mi az? Összöregtelő dromedárok. Ők ezek. Keleti királyok. Hol van az őrszék a katonáim? Ne félj, komám, ezek ember-arcú békés emberek, még fegyvert sem látok kezükben. Mi már meg is álltuk a palota előtt. Keleti királyok. Napkeletről jöttünk, szálltunk
gyerünk, tekintsünk be, feltétlenül.
s hogy nem sajnáltad téged szomjazó lelkemre ráönteni csodás napsugaras lelked. Köszönöm, hogy sokat szenvedhettem, s hogy a szenvedésben ott voltál mellettem. Köszönöm a munkát, a fáradalmakat, s hogy megismerhettem mindig utaidat. Köszönöm mindent, amit adtál, legyen az életem örök hála Zsoltár. Ó, gondolj csak a lelki virágot, a száműzés a szomorú vonában, hogy majd ott fönn is neked viruljon az égi oltáron. Mondja az Úrnak énekel, Alleluja! Hirdesd, amit szíveden, Alleluja! Jó az Isten, jó rád, földre száll a jóság, Gloria! Üdvözítőnk megjelent, Alleluja! Ösvényünkre kiderent, Alleluja! Jó az Isten, jó tár, földre szállt a jóság, Gloria! Adjon Isten Jézusunk, három király mi vagyunk, rángos csillag áll felettünk, gyalog jöttünk, megsiettünk. Kis juhocska mondta, biztos itt lakik a Jézuska, Mennyszét király nevem, segítséges Istenem. Isten fia, jó napot, nem vagyunk mi vérpapok. Úgy hallottuk, megszülettél, szegények királya lettél. Benéztünk hát kicsit hozzád, üdvösségünk égi ország. Gáspár volnék a félre, földi király személye. Adjon Isten megváltó, jöttünk meleg országból, földkolbászunk minden fogyott, fényes csizmánk is megrögyött. Hoztunk aranyat 6 marékkal, tömjént egész vaskazékkal. Én vagyok a boldizsár, aki szerecsen király. Irul, Mária, boldogságos kismama, hulló könnye záporánál, alig látja Jézuskáját. A sok pásztor, mint muzsikát, meg is kéne szoptatni már. Kedves három királyok, jó éjszakát kívánok! A szép szűz Mária, Szent Fiának, irigyen énekel, kis Jézusnak, örömes krimhatra, szívemből óhajtva, aludj, elmagzatom, napon fénye, életem egyetlen, szép reményem, örömes krimhatra, szívemből óhajtva, aludj. A bölcsek álmukban intést kaptak, hogy ne menjenek vissza Heródeshez, mert a gyermek életéletől így más úton tértek haza. Amikor Heródes megtudta, hogy Móriásnak az eszén haragra gerjedt és megparancsolta, öljenek meg minden 2 év alatti fiúgyermeket Betlehemben és környékén. Ezek az apró szentek lettek Jézus első vértanúi. Jézust nem ölhették meg, mert angyali intésre szülei elmenekültek vele Egyiptomba. Ott maradtak, amíg Heródes élt, azután visszatértek hazájukba.
ássa, s te távol gyermek, messze Egyiptomból, hazajössz néped ősi trónusára. Jézus 30 éves korában kezdett tanítani. Kereszthalála és feltámadása után vette át királyságát, amelynek nem lesz soha vége. Krisztus ma is győz, ma is él és uralkodik, mindörökké. Amen. Az Isten igye,